Is. Sziasztok, én Patrik F01 vagyok, itt van velem Bencékusz, Hello. és ez pedig egy új Survivor sorozat lesz, és ebben az első is, 9 óra 10 perckor lesz vége. rendben, és akkor az 5 pont 15 perces. És akkor elkezdek. Azért nézzük ennyire a 15 percet, mivel még nincs partnerségünk, úgyhogy És ugye akkor nem lehet 15 percnél többet feltölteni, sajnos. sajnos. Amit egyébként én nem értek, hogy ez most Én, miért jó én se nekik, amúgy. miért jó nekik, Ez is azt minden nem ilyen tudom. hülyeségből szól. Na mindegy, most nem azért jöttünk ide, hogy vitázzunk. Na és az a lényeg, hogy Arra ott az egyenes beszéd meg ilyenek. ennyi borkölcsöt, csináltam már borkölcsöztet, és már egy csomó botot is, és igazából egy facsákával kezdjünk. Szerintem. És akkor hozok fel követ, oké? Jó. Én megcsinálok ládát. Tudod, hogy minden texturapakban mindig újra megadja a mérföldköveket, nem? Ja. Te most milyen texturapakból vagy? Mint mindig abba az évbe, tudod. Én BD Craftból veszem fel. Jaj, rossz helyre raktam a ládát. Ö, most nem lagom. Csirke! Az te nekem kell lesz. Jó van. Csinálok 2 Ne fakardot. csinálj fakardot. Van nálam Mert- kő, csináljunk kőkardot. Jó. De először inkább baltát meg cselkent. Itt van a boltád. És csinálok egy cselkánt, és utána a maradékból csinálok 2 kardot. Én még csak egy cselkánt csinálok, oké? Jó. Na hát most egyelőre minek tud. Na, itt van először is a kőkardod. Itt van. Itt van a... Fordulj már meg. Itt van a boltod. Per home vidi. Itt van a boltod. Én majd a házba homolok rá. Vagy tudjátok, persze, sekhona. Így. Még tőt csináltam. Azért... Hú, azt hiszem, megint azt fogom csinálni. Fú, tényleg. Most ez most nem csinálás, mert úgyis vissza kéne addolni máskor meg. Szóval inkább ennyi sem az. Így. Így, hogyha meghalunk, nem vesznek el az utcaink. És meg is Az találtam jó. a bányarendszert. Ami még jobb, nem? Grat. Egyébként én azt szoktam csinálni, hogy bányászok így egymás mellett egy csomó ideig, utána úgy keresek bányarendszert, hogy magam alatt ütöm a blokkokat. Higgyétek el, az egy jó taktika. Te is lejöttél? Ja, lejöttem. Ó, creeper! Creeper! Jó van. Kemény. Hallod? A kőcsekányt. Adok neked egy facsákányt, vagy... De ez csak ott a facsákány. Van 2. Vas! A vasat azt én kitszélem, mert nekem van kő. Én meg gyűjtök követ. Jaj, hát én még perperbe Nekem is vagyok. be volt pepperező először a facsákányom, de utána kiszedtem. Ott a De szkeleton! jó Ott a szkeleton! Szkelerá. Kelere. Egyébként az átritán, az, hogyha lenne ott egy kábetve, az egy jó lenne. A creeperk. De nem ott, a Pátri, tudod, a másik dolga. Ja. A Szén. szenet azt szedjük a facsákányon, oké? Én kiszedem a vasat. Utána majd jövök én is szenetbányászni. Jó. Megnézem, hogy a fényerő az Én is megnézem gyorsan. fényes. De tök durva, mert én nekem mindig fényesen szokott lenni, de közben olyan sötét tud itt lenni. Hát. Ez a bánya. Borongóson meg játszani nem lehet, de most tényleg. Ja. Tényleg megnézem, milyen lenne borongósan. Én is. Igazából ez
az a borongós, az ilyen eredeti Minecraft. A vasat nem is lehet látni, hogy hol van. Úristen, nem látok Az semmit. azt se lehet látni, hogy hol van például a vas. Hogy ez vas vagy kő? Azt se lehet különböztetni. Szóval valamit én most itt csinálnék. Ami nem tudom, hogy eddig miért nem jutott eszembe. Ez így a nézőknek is egy jó dolog. Mert az a baj, majd a szeneket ad nekem is, mert én meg így craftolgatok csak izéket, fákjákat, oké? Jó. Adok. Csak itt még kísérem ezt a vasat, gyorsan. Miért még túl késő lenne? Oké. A szenet akkor? Ha, 17-e. Az úgy jó. Én megtaláltam egy ilyen lávás helyet, ahol nem biztos, hogy be kéne menni. Sőt, 18-at adok. Ha van, lejössz vagy letépízel hozzám? Az Tépézek. itt van vas, és azt most ki akarom szedni. De Dobom. Csak egyesével, mert miért ne? Ott is van vas. És ott egy van szkele nálam, ott rá. van darab fákja, azért az Gyere te noob. én is jövök. Itt egy... Jó, kiszállni vasat. Arrébb megyek, hogy nehogy véletlen megüss. Én így bejebb. Gyémá... Vas. Ó, vas. De most melyik köszörökabban vagy, mondd már el. Az... Arastiansba. Mint mindig. Ó, kaptam egy vasat, Nem odaadom. kell, hagyjuk már, közösbe megy. Tudom, de nekem nem De kell. az úgyis kézzel. Ott is van vas, nem hiszem el. Valami vasbánya. Jó, mondjuk nem, mintha a bányarendszerben olyan ritka lenne a vas egyébként. Szóval. Megint kaptam egy vast, De nem visszaadom. kell, hagyjuk már. De visszaadom! Így is. De nekem nem kell, mert foglal egy helyet az Úristen. inventorimban. Tragédia. Itt egy creeper. Ákrite. Eldobtam a vasat, hova tűnt? Dungeon! Dungeon! Megvan a videónak a neve. Megvan a dungeon. Az lesz a videó neve, egy dungeon. Ne menjél be, te bolond! Gyere már ki! Gyere ki! Mert mi Gyere lesz? ki. Így, és így. Én kinyithatom? Jó. Ó, cédula. Spawnert az egyből is. Vagy nem kell nekünk XP farm. Minek? Azért egy dungeon találni, így az első részben azért az nem semmi. Ja. Főleg, hogy az első részben így lemegyünk bányászni. Egyébként majd, hogyha felmegyünk, akkor a második részben majd a házépítésről lesz szó, oké? Ja, tényleg csináljunk már, majd most még ugye csak az alapokat, de majd videón kívül csinálunk magunknak feladatokat, hogy házépítést meg Igen. ilyenek, amiket el akarunk érni. Van nálad fa? Van egy darab tölgyeszka. Mennyi? Ez Én kevés. elkaptoltam botra. Ja.